közös ötlet volt a Norbival. Rékáik a most készülő fekete-fehér sorozaton a természetességet szeretnék hangsúlyozni, de azért a pikantéria sem szorul háttérbe. Már csak azért sem, mert Réka tökéletes alakja a pocakján kívül vajmi keveset változott. Rubint Réka az elmúlt hónapok alatt mindössze 5 kilót szedett fel. Ennek pedig jó része Lara, aki állandó mocorgásával hívta fel magára a figyelmet orvosi eredmény azt mutatja, hogy a baba megfelelő méretű, a megfelelő súlyú. És amíg a kismama és Lara fényképezkedett, addig a kispapa éppen tornál volna a munkában. Sobert Norbi mégsem lehetett, hiszen minden nap legalább 2,5 órát edz, még most is, hogy az alakja tökéletes maradjon. Ezúttal azonban nem a kockás, nagyon sokat segít nekem, mindenben számíthatok rá, és talán ez a legfontosabb, mert egy nő életében ez a legcsodálatosabb.